Hát sziasztok, én xShapi9 vagyok, és most egy Farming Simulatoros videót szeretnék nektek készíteni. Ez Farming Simulator 2013 alapmappa, hagesztett és búzaaratásról lenne szó most. El van borulva egy kicsit az idő, de nem baj. Majd néha bele fogok egy kicsit vágni, de amúgy nem lesz, más nem lesz. Mondjuk ez a búzaaratás, konkrétan az aratás az állattenyésztés az egyik része, mivel a szalmát beszórjuk majd alájuk, utána a füvet kell vetni, majd azt lekaszáljuk, igen, azt föl lehet bálázni, és akkor azt pedig úgy beadjuk majd enni nekik, és így lesz is rája silózni, azt nem muszáj annyira. És itt volt egy kis vágás, elnézést, csak ideálltam már kombányhoz. Mindjárt meg is telik a pótkocsi első ürítésre. Hát majdnem, de inkább már megyek, lebillentem. Itt vagyok újra. Elnézést, megint, hogy volt egy kis vágás. Nem történt semmi különös, csak kicsit jobban elhagytam a földet. Ez a Zetor, ez egy, hogyha kellene valakinek ez a mód, akkor ez egy Zetor. 1368-as, ez meg egy Pronár T52/2-es pótkocsi. Map az alap. Én mind a kettő gépet, mármint hogy a pótkocsit és a traktort is az fsportál.hu-ról töltöttem le. Vagyok most már újra. Elnézést, hogy volt megint vágás. Nem történt ismételten semmi. Csak azért szoktam néha belevágni, hogy nem mutassalak titeket. A mai meló legfontosabb gépezete a kombánnyal együtt. Mindjárt végez. Itt a dolgozó. Ezt a sort már én aratom le, ne menjem, ne fogjon azért most annyira a pénzem. Na már végeztem is, nem akartak csak untatni titeket, azért vágtam csak bele megint. Hát ennyi lett volna mára az aratás. Köszönöm, hogy megnéztétek. Remélhetőleg tetszett. Lehetőleg lájkoljátok. Sziasztok!